Vörös panda. Apa, gyere ide! Panda? Nem jó. Vörös panda! Ja, hát ide nézd, ne jönne. És nem fog ide nézni. Várd meg, hogy erre nézz. Nem nézd erre? Nem, arra van valami. Nagyon keményen most. Úgy volna jó, ha szöndbe lesz. Készen van. Túl sokáig nem szabad ilyenkor. Hát igen, hasonlítom ott. Gyere nézd! Te arra nézd! Vörös panda. Látod? Ez már fohának néz ki.